Akkor jött ez az ötlet, hogy szeretnék egy podcastot csinálni azoknak a számára, akiket csak érdekel ez a téma, vagy komolyabban gondolják, vagy még aki ebbe belekezd, és nem hagyja abba és kitartó, az észre fogja venni, hogy ezek elkezd benne munkálni egy ilyen és ez mind rakódik, gyűlik, és ezt nem lehet megállítani, ezt a folyamatot. És nagyjából erről fog szólni az én podcastom is. Hogy indult nálam ez az egész? Hát kezdődött azzal, hogy nagyon kisiklott, nagyon rossz úton indult el az életem. Volt benne egy kis szerelmi törés, egészségügyi problémák kezdték felütni a fejüket. Ugyanakkor munkahelyi konfliktusok is megszaporodtak. Valahogy minden úgy tűnt, hogy nagyon rossz irányba tart. El kellett gondolkodni rajta, hogy vagy hagyom, hogy így menjenek a dolgok, és aztán valami lesz belőle, vagy pedig megpróbálom kézbe venni a dolgot, hogy mit lehet tenni. Ilyenkor mindig az a lényeg, hogy ha hagyjuk, hogy történjenek a dolgok, akkor nem irányítunk, hogyha kézbe vesszük a dolgokat, akkor megvállalni kell a felelősséget. Jött a Covid, lett rengeteg időm elgondolkodni, és hát lett rengeteg időm a szabadban gyalogolni. És ugye a stressz, meg a depresszió miatt nem nagyon szerettem itthon lenni, rengeteget gyalogoltam, és gyalogolás közben rengeteget gondolkoztam. Akkor jutottam erre, hogy helyrehozom az egészségemet. Történt ugyanis egy olyan eset, hogy furcsa dolgokat éreztem, nem túl jól kalimpált a szívem, olyan nem tetszett, hogy néha voltak ilyen össze-vissza beütései. Gondoltam, elmegyek kardiológushoz, de én nem akarok sorban állni, úgyhogy egy magánorvoshoz indultam el. És ott a váróban, ahogy vártam, voltak előttem páran is. Jó hosszú ideig volt bent valaki. Megnéztem az órámon, hogy hát úgy körülbelül több mint egy órát volt bent. Megnéztem, hogy 4-en, 5-en voltak előttem. Kiszámoltam, hogy én mennyit fogok ott ülni, és ezzel úgy felidegesítettem magam, hogy mondom, vagy itt halok meg az idegtől, vagy pedig csinálok valamit magamon. Úgyhogy ott hagytam csapot-papot, és elhatároztam, hogy meg fogom javítani az egészségemet saját magam. Gyors gyaloglással kezdtem, az ételadagoknak a köretet a felére csökkentettem. Ez körülbelül úgy indult, hogy nem nagyon volt étvágyam, tehát nem szándékosan akartam én kevesebbet tenni, nem esett jól. De tudtam, hogy valamennyit ennem kell, úgyhogy a húst megettem, meg a köret felét is. Azt kezdtem el észrevenni, hogy mennek le a kilók, mert ugye a mérlegelés egy ilyen hobbim lett. Vettem egy okos mérleget, ami a mobiltelefonra felküldi az adatokat, ami szépen grafikont rajzolt a súlyingadozásokról. Akkor elkezdtem minden nap mérni a súlyomat kíváncsiságból. Ami nagyon fontos, hogy ugyanolyan azonos körülmények között kell. Tehát én mindig reggel szoktam, vécézés után, ruha nélkül, akkor nagyjából mindig hasonló körülmények között tud az ember súlyt mérni, és akkor sokkal pontosabb lesz a mérés meg a grafikon is. És kezdtek el szépen
jönni le a kilók rólam. Mikor már annyi súlyt leadtam, hogy kedvet éreztem hozzá, akkor gondoltam, hogy miért ne próbálnánk ki ezt a futást. Nem kell hozzá sok dolog, egy edzőcipő, jó idő, aztán gyerünk. Elkezdtem mérni egy ilyen okos karkötővel, akkor már ugye mértem vele a lépéseket, hogy vajon hogy megy ez a futás dolog. Hát eléggé nyögvenyelősen. Én világéletemben úgy voltam vele, hogy fusson az, akinek két anyja van. Abszolút nem értettem, hogy miért futnak az emberek. A futás borzasztó rosszul ment. De hát én ezt nem éreztem, hogy ez okot ad arra, hogy feladjam. Ez volt a kitűzött célom, hogy egy 3 kilométert le tudjak úgy futni, hogy ne kelljen belegyalogolnom kétszer-háromszor. Ugyanis az egy nagyon jó módszer, ha még nem megy a futás, hogy nem kell erőltetni végig a futást, hanem fut az ember, elfogy a levegő, elfárad, kicsit belegyalogolok, visszalassul a púzus, megint futok, és akkor ez egy ilyen impulzusszerűen, hullámzóan megy az embernek a púzusa. Elértem azt, hogy 3 kilométert le tudtam futni egy húzamban, megállás nélkül. Elkezdtem játszani azzal, hogy akkor legyen 4 kilométer, legyen 5 kilométer. 5 kilométernél már elkezdtem azzal, hogy na mennyi idő alatt tudom lefutni az 5 kilométert. Mindig egy ilyen kis apró kis célt állítottam be, és mindig egy lépéssel tovább és tovább. És hogy elértem ezeket a kis célokat, az olyan boostot, olyan energiát adott nekem az egészbe, hogy én azt értem, szükség van mindig valami kis apró. Nem olyanra, hogy megváltom a világot holnap, vagy holnap után, hanem az, hogy na, rövid időn belül szeretném az 5 kilométert nem 7 perc per kilométeres tempóval futni, hanem 6:40-nel, 6:30-al, 6:10-el, 6-tal, 5:50-nel. Mikor már ez elég jól ment, akkor megint elkezdtem a távot növelni, hogy akkor 7 kilométer. Egyszer életemben először lefutottam a 10 kilométert. Az akkora élmény volt, egyből csináltam egy Instagram fiókot, közöltem mindenkivel, Facebookon, minden social médiába kiraktam, hogy Kaszab István 10 kilométert tudott futni. Az idő mindegy volt. Egyébként nem volt annyira rossz, 6 valamennyi volt, ha jól emlékszem. De lényeg az, hogy életemben először 10. És akkor éreztem, hogy én akarok 15-öt. Vagy akarok 18-at. Én akarok félmaratont. Ekkor már ezt érteni kell, hogy én akkor már több mint egy éve futottam, és voltak megállások, mert előfordult, hogy tapasztalatlanságból túl edzettem, túlhajtottam magam, fájt a térdem, akkor kihagytam pár hetet, akkor megint előről kezdtem az edzést, mert néhány hét kihagyás eléggé le tudja rombolni az embernek a kardió edzettségi szintjét. Kimaradt a téli hónapok, mert hidegben nem tudtam, vagy akartam futni. Aztán rájöttem, hogy ha folyamatosan fut az ember, és nem tart szünetet, akkor ahogy hűl az időjárás, úgy hozzá lehet szokni, és nem fázik meg nem fogsz meghűlni, nem fogsz torokgyulladást kapni. Edzett leszel. Ami a legnehezebb a téli futásban, a megfelelő ruházatnak a megtalálása. Most már én nagyon jól tudom, hogy melyik ruhámat hány foknál kell fölvenni. Csak ránézek az órámra, kiírja, hogy 16 fok van, akkor tudom, hogy a vékonyabbik hosszú nadrág kell, a vékonyabbik felső, meg rá még egy vékony felső, vagy a vastagabbik felső csak. 10 foknál tudom, hogy öltözök, 5 foknál tudom, hogy öltözök. -1 foknál, -10 foknál, mindig másképp. És ezt így le is tesztelem, tehát fölöltözök, kimegyek az erkére, és azt kell tudni, hogy ha fázol egy picit, akkor a jó. Mert ha úgy öltözöl föl, hogy kimész az erkére és nem fázol, az azt jelenti, hogy túlöltöztél. Mert amint elkezdesz futni, felmegy a testhőd, rögtön leizzadsz, és ha lelassulsz, akkor az izzadásból egy hideg veríték lesz, és abból könnyen megfázás. Tehát ami a legfontosabb a téli futásnál, az a jó öltözék eltalálása. Visszatérve a félmaratonra,
arra elég sokat gyúrtam, ugyanis több nekifutással jutottam el addig. Spoiler, ezek eljutottam, sikerült lefutni a félmaratont, de nem akarok hazudni, majd utána nézek, szerintem egy 2-3 évembe beletelt, mert például az egyik évben a téli hónapokat kihagytam, akkor tavasszal majdnem hogy a nulláról kellett előről kezdeni. Ami nem igaz, mert teljesen, hogy nulláról, mert sokkal gyorsabban fejlődik vissza az ember, de a nulláról kell visszafejlődni, csak a tempó változik, mert a szervezetünk emlékszik ezekre a dolgokra. És az első félmaratonom az valami fantasztikus érzés volt. Utána volt egy lábsérülésem, 8 hónap maradt ki, akkor tényleg újból nulláról indultam, és azt találtam ki tavasszal, március-április környékén már tudtam futni tavaly, de nagyon kis léptékekben, hogy nehogy túlerőltessem. Mindig az volt, futottam, fájt a sarkam, kimaradt 2 hét. Megint futottam 5 kilométert, nem fájt a sarkam. 3 nap pihenő, még 5 kilométer, fájt a sarkam, megint 2 hét. Egész addig edzettem, amíg szépen elmúlt a fájdalom, szépen megerősödött a tüdőm, az kardiovaszkuláris rendszerem, és majdnem egy évbe telt, mire újra elértem azt a célt, amit kitűztem, hogy 50 éves koromra ismét le akarom futni a félmaratont, de úgy, hogy pont az 50. születésnapomon. Ami meg is van örökítve a Facebookon, meg az Instagramon egy jó kis videó tekintetében. Fantasztikus érzés volt. Nem volt könnyű, mert kicsit elszúrtam az edzést, és nem volt teljesen tökéletes a felkészülés rá. De lényeg az, hogy a Viktor barátommal lefutottuk. Ő is elkezdett futni, nagyjából nem sokkal azután, ahogy én, és nagyon nagy léptékekbe haladt, szuperül csinálja. Szerintem nagyon kitartó, nagyon sok munkája van benne, és nagyon tehetséges is. Úgy értve a tehetségest, hogy jó technikával fut, könnyedén, alacsony pulzussal. Vele beszélgetve kezdtem el én is foglalkozni a pulzus edzéssel a futáshoz, aminek van egy sémája, könyvek íródtak róla, sőt edzésterveket készítenek különböző edzőprogramok. A Viktor szerintem azért kezdett el futni, mert látta, hogy én futok, és ő is akart valamilyen sporttevékenységet, meg a fiatalságát megőrizni. Kicsit így inspiráljuk egymást. Egyébként mindenhol így van, ahova pékségbe járok, ott is sokat beszélek, próbálom nem túl sokat tukmálni az embereket az életmódommal, az étrendemmel, a sporttal, de látják, hogy jól érzem magam, jól érzem magam a bőröm, jól tartom magam, és a környezetemben egyre több és több ember érdeklődik és elkezdett foglalkozni ezzel. Akkor jött ez az ötlet, hogy szeretnék egy podcastot csinálni azoknak a számára, akiket csak érdekel ez a téma, vagy komolyabban gondolják, vagy még csak gondolkoznak rajta, hogy kéne valamit csinálni az egészségükért, vagy hogy a fürdőruha szezon is közeledik, hogy kicsit csinosabban nézzenek ki. Ez mind-mind összefüggő témák, az emberek ezeket külön-külön kezelik, holott az egész egy nagy hógolyó tulajdonképpen, amit apránként rak össze az ember. Valakinek az a motivációja, hogy szeretne lefogyni, csinosabb lenni, van akinek az a motiváció, hogy szeretné az egészségét megtartani, vagy akár visszaszerezni. Valakinek az a motivációja, hogy a kiégésből menekül egy sporttevékenység, vagy valamilyen életmód által. Van akinek meg az a motivációja, hogy szeretné az életét megváltozni anyagilag, vagy akár egzisztenciálisan. Ez mind-mind összefügg egymással, és szerves egészet alkot. Aki ebbe belekezd, és nem hagyja abba, és kitartó, az észre fogja venni, hogy ezek nagyon is, hogy összetartozó dolgok.
a sport által elkezd az embernek javulni a kitartása, az önbecsülése, a tartása, az egészsége, a környezete másképp kezd ránézni, ráfigyelni, jobb lesznek az emberi kapcsolatai, jobb lesznek az interakciói, jobb lesz a kommunikációja, az emberekkel a kapcsolódása, elkezd benne munkálni egy ilyen segítő szándék, elkezd jobban az emberek felé fordulni, adni akar valamit, javítani a világon, vagy hozzátenni az emberek élet. És ez mind rakódik, gyűlik, és ezt nem lehet megállítani, ezt a folyamatot. És nagyjából erről fog szólni az én podcastom is, vagy azt szeretném, most ezt képzelem. Aztán ki tudja, hogy hol lyukad ki. Jelenleg ennyit szerettem volna nektek elmondani, aztán a következő héten ismét várlak benneteket, és addig is hajrá, jó edzést mindenkinek!